Sziasztok srácok, az én nevem András Tiborka, és most a tesómmal fogunk egybeegyezni a Stumble Guys-ban. Sziasztok! Nagyon szép beköszönés volt. Köszönöm. Mindegy. Na, szóval le fogjuk őt verni simába. És ha tetszik ez a videó, akkor írjátok meg kommentbe, és adjatok még videó ötleteket, hogy miért csináljunk. Ha tetszik, azt is írjátok meg, és ez Patrik itt a tesóm, aki most villámozott. Ó, azt kaptad. Azt kaptad ám. Nagyon begyaltad. Ja. Írjátok meg kommentbe, mennyi volt a wave rekordotok. Nekem 140-es... Itt levillámoztam.